Mindegy, bármi is legyen, valahogyan majd lesz. Köszönt el tőlem a kertkapuban Ferenc, miután megnézte a 4 köbméter tűzifát a terasz alatt, amit a pincébe kellene letalicskáznia. Jó lenne azért, ha a fa lehordódna. Bár tavaly is én hordtam le a kerti kosárral a 4 köbméter, tehát annyira azért nem aggódom. Aggódni felesleges luxus. Tegnap már muszáj volt ajándékok után nézelődni, de nyilván én sem tudtam, hogy hol keressem azt, amiről azt se tudtam, hogy mi a franc is volna. Mert így járunk, ugye, ha a basszus még ajándék is kell, mi a fenét vegyek neki, minek is örülne, végtelenített paralemez kering bennünk december 1-e óta. Ez a dallam aztán pont olyan makacsul kitartó, andarítóan mégis az agyadra menő, mint az a fém lyukszalagos karácsonyi zenélő hógömbottal időben 3990-ért, amit egy racsnis karral húzol fel. Örök darab. Visz a tömeg, csak sodródsz, sőt biztatod is magad erre a sodródásra, hisz a többiek arcán is sokszor ezt a teljesen zavart, most mi a francot vegyek neki kifejezést csíped el, és ez akár nyugalommal is eltölthetne 2 felöklelés és lábadra lépés között. Te csak sodródj minden értelemben, addig sem fog senki keresztül bukni rajtad, miközben oda akarna jutni a pulthoz, és te ebben csak egy akadályozó tényező vagy számára. Eszembe jut, miről mesélt nyáron a parton, akinek épp most ajándékot kajtatok. Persze közben ketten belém jönnek, de fel sem tűnik, mert hogy a vízparti szavai visszhangoznak bennem, már ő is megidéződött, ahogy egy magyar íróról áradozott, nem Krasznahorkai, emlékszem, rám is átragadt a lelkesedése. Rá is kerestem még ott akkor a bookline-on. Apám ez hamar ment. Sodorna a tömeg, ám közben a nyári közös élményünkben való áramlásban meg is született a válasza, mi azt tarték neki karácsonyra, minek is örülne sablonjára. Bakker, mi minden férne még bele a mai napba, ha tovább áramolhatnék? Mert ez a mindegy, bármi is legyen, valahogyan majd lesznél mindenképpen produktívabb.